Szeretettel köszöntjük mindazokat, akikkel együtt vagyunk ma délután este felé, virágvasárnap délutánján. Felújított templomunkban, aminek a javítása nemrég ért véget, ez az első hangverseny, amit tarthatunk, úgyhogy mindenki számára ünnep az, hogy most itt együtt vagyunk, és örülhetünk mindannak, amiben részünk van. Köszöntöm a Székelyföldi Filharmónia zenekarát, köszöntöm a szólistákat, Andal Popot és Karácsony Noémit, és aki majd vezényelni az egész együttlétünket, Gyorgyé Viktor Tumanescu. Amit ki szeretnék most emelni, menet közben kaptam a hírt, hogy itt van velünk Tóth László főkonzulét is. Isten hozta őt, és örülünk annak, hogy közöttünk van. Amit ma este hallani fogunk, Giovanni Battista Pergolesi, Stabat Materjét adja elő számunkra a Székelyföldi Filharmónia. Örülünk ennek a zenekari műnek. Ugye ezen a héten nagyon fontos számunkra, hogy arra gondoljuk, hogy az Úr Jézus mi minden elhordozott érettünk, milyen lelki mélységeket járt meg, ahhoz, hogy gazdagon ránk áraszthassa Istennek a kegyelmét. A mélység és a magasság találkozik ezen a héten. Vannak olyan érzések, amiket szavakkal nem lehet átadni, de talán a zene által jobban meg lehet fogalmazni ezeket, és valamivel többet meg lehet érteni, valamivel több megérinthet minket a zene által. Kívánok áldott együttlétet! Thank you.
Thank you.
Thank you.